Na, azt tessük. Azt hogyan maradt meg? A kicsiket nagyon van, azt mondja, jó, az nem baj. Nagyon jó lesz például a Tareknak. Ne ismert egy kis kólát. Nahogy, Hülye vagy. ároncsad a gyomrodat. Nem mérgezem magam, úgy kiráraknak a fogat. Így van. És ide. Így. Úgy, oda be. Holnapra éjszakára. Így van. Őt is kis bendához. Nagyon fajint, megyeget a kicsike. A bombaja, egészség. Eladom én magamnak. Arra is lesz. Nagyon fasza. Oda néz. Ugye az extrák oda vágnak. Sportkipufogó. Ez meg a másik. Simpsonnak a legészebb táncköteje. Az a legjobb. Én meg kellek ide tetejére, tudod. Hát alap. Meg a zene. Van be. I think I've told you about 1,000 times. You made it seem as Panaszkodik, nem panaszkodik. Az van. good it's alright, 'cause soon, girl, it's your turn. I will make sure that you will feel the same, Jó magam a kamerát. Már én is itt egyetem van, nagyon kis, hogy kiepettem. Muszáj lesz. Na jó lesz már. Az előbb is előztelek. A légszűrője. Figyelj rá. Ez nem kell bele. Ott a rolja. Az akna-e? Vagy is, hogy csomagtartód? Tudod, mi szó benne? Nowadays you got me tripping. Hát ez. Do what you want. Now I see that you will never ever Azt sokat láttam már. Alufálni, még mi egymás. Meg a sportkormány, ezt meg kell nézni. Faszom mi? Hát. Megint a tesómban. Egyáltalán valami. A palasztásom nincs, hogy mit. Egészségedre ráadom. Egészségedre. Itt a másik alkoholista. Ne fuss el. Ezután tesz meg a cigit is. Na te meg aztán ne is beszélj. Itt van benne a dühös. A Mária. Ez nagyon tud menni. Most nem tudom bemutatni, mert benne a garázsban. Na majd később. De a buszi meg zenét választ. Na jó ez a kis gép. Mit csinálsz te buzi? Mi? Visszapörgetted? A kurva anyárat. És melyik az enyém? Az, nincs kupak. Nyomban fér van. És videózat emelni innen. Így áll. Ez a Mickey-ért fótodott nagyon szexi.
azért itt viták rajta. Azt kell, tudod. Az muszáj. Nem tudom még a nézőknek, hogy mi kell az autóban. Muszáj. Na az! Meg tudod még mi? A hidegindító! Mert dízel! Ez a szivattyú, hogy megyek gázolaj! Elfogyott a szert! Láthatva, az kemény, ugye? Elütítő. Hallgatják a zenét. Figyelj ide! Figyelek, mint az állat. Na figyelj, megyünk minden. Oda néz, mit tud kormolni a kicsike. Figyelj rá! Elfogytam a kulcsot. Azért tudja magáét. Itt rakom a zenét. És én vagyok a sofőr. Ennyi. Itt a boxeren nézdeges. Megy fel majd vissza. A nyárat a... Nyugodtan. Legalább az előre látja, milyen mocskos alkoholista vagyok.